Egészséges közösséget építünk. Kockázatmentes kisvállalkozásokat segítünk elindítani, minimális befektetéssel, maximális támogatottsággal. Tanítjuk a vezetést, vezetővé válást, kezdőknek és újrakezdőknek, online és offline. Vállalkozásaink otthonról működtethető, generációkon átívelő családbarát vállalkozások. Gyümölcsöző környezetet építünk, ahol szenvedélyünk a minőség. Akiknek fontos az egészség, akiknek több pénzre, több szabadidőre lenne szüksége. Mert minőségi változást akarnak az életükben. Intelligens, nyitott, tanítható és tanulni vágyó embereket várunk sok szeretettel a csapatunkba. A Forever Online Network üzletág trendi, nyertes vállalkozás minden életkorban. Minőségi életépítés alacsony befektetéssel, kockázatmentesen. Munka mellett is elkezdhető, teljes támogatottsággal. Magas szintű vezetőképzés, ahol jogdíjszerű, passzív jövedelmek nyújtotta anyagi függetlenség érhető el 3-5 éven belül. És ajándékutazásokon is részt vehetünk együtt. Ez a világ legszebb üzlete. Segítünk egy egészséges és szabad élet megteremtésében mindazoknak, akik ezt választják jelenüknek és jövőjüknek. Kiemelkedően hatékony és jól működő üzleti modellünk egy pozitív életrendező program is, amely magas szintű ön- és társismeretet ad, növeli az önbizalmat, önbecsülést és az önértékelést, ami jelentősen javítja az életminőséget. Jobban érezzük magunkat, és több pénzünk is lesz.